Sziasztok, jó reggelt mindenkinek! Szeretném megmutatni nektek a detox tapaszunk hatását, ami nekem most érdekességnek feltűnt. Én az év elején végigvittem 10 napos kúrát ebből a detox tapaszból. Hát nagyon-nagyon-nagyon csúnya, fekete volt folyamatosan a tapaszom, majd ugye a tizedik naphoz közeledve egyre kevesebb az a fekete, mészszerű salakanyag volt a szervezetemben. Na most ugye elkezdtem egy újabb kúrát, gondoltam a sok gyógyszeres kezelés után, megfázásos időszakban, ünnepek előtt egy kicsit tisztítsuk a szervezetünket, és ugye most a második éjszaka használom, és ami feltűnt nekem, hogy nézzétek, itt van az egyik lábamon, ami volt, ez fekete, de már vannak itt benne olyan fehéres részek, tehát azért a tavaszihoz képest jóval kevesebb méreganyag van benne. És a másik lábamon, ha látjátok, itt pedig teljesen más színű, itt ilyen barnás árnyalata van. Az egyik barna lett, a másik fekete, ami nekem különlegességnek számít, hiszen az év elején mind a kettő nagyon-nagyon sötét, erősen fekete volt. Úgyhogy itt is látszik maga a tapasznak a hatékonysága, ugyanúgy mind a két lábomra fel volt ragasztva, nem csúszott le, én pamutzoknival használom, tehát pamutzokni van a lábamon éjszakára, hogy nehogy lemcsúszson, lerúdossam, de amúgy jól is tapad, itt is látjátok, hogy még a zokninak a színét is kivette. Úgyhogy itt látszik az, hogy a szervezetben dolgozik, elég rendesen ez a tapasz. Úgyhogy aki szeretné, és még nem próbáltok ki, én bátran ajánlom, hogy próbáljátok ki ezt a méregtelenítő tapaszunkat. Véleményem szerint nagyon jó, és hatásos. Tehát szemmel látható számomra az eredmény, főleg úgy, hogy én már végigvittem egy tavaszi kúrát, és akkor teljesen másképp reagált rá a szervezetem, több méreganyag volt bennem, sokkal-sokkal stresszesebb voltam tavasszal, mint most. Na de itt is azért látszik az eredmény már. Úgyhogy ma is, ma este is fel fogok ragasztani egy tapaszt, 10 darab van benne, azaz 5 napig elegendő, és ha nem rendelted még meg, mondok egy kódot is, 110-16-os. 14 éven aluli gyerekek nem használhatják, és akiknek ott a lábán van ekcéma, nyíltsebb, stb. Terhes hölgyek nem használhatják, de ezt leszámítva szinte mindenki tudja használni, de látjátok majd a leírásban a pontos részleteket róla. Úgyhogy én eddig nagyon meg vagyok elégedve ezzel a tapasszal, és szemmel látható, hogy dolgozik. Nem csak felragasztom, aztán lesz valami. Ez egyszerre volt felragasztva, egy éjszakát volt a lábamon. Úgyhogy itt azért eléggé látszik az, hogy nem csak befeketedik és lesz valami, hanem tényleg, ha kell, szint változtat, hiszen lehet, hogy az egyik lábamból távozik egyféle salakanyag, és a másikból pedig egy teljesen más anyag. Nagyon fontos elmondani, a detox lábtapasz soha nem lesz fehér, tehát nem marad fehér, mint az eredeti állapotában, mint ahogy ott látjátok. Jó reggel, Csilla, hanem ugye a szervezetünk mindig méregtelenít, tehát méregtelenít a vesénk, tisztít, ugye, úgyhogy mindig lesz egy kicsi-kicsi színe, de nem mindegy, hogy mennyire erős. Én megpróbálom megkeresni a tavalyi képeket, hát szó szerint volt olyan, hogy kifolyt ez a mészszerű anyag oldalt, mert annyi méreganyag volt a szervezetemben, kifolyt. Azért most látszik, hogy nem olyan brutális, főleg ez. Én kívánok további szép napot nektek, csak gondoltam, gyorsan bejelentkezek ezzel a személyes tapasztalattal is, mert nekem most jelent meg először ez, hogy kétszínű ez a detox lábtapasz. Sziasztok, szép napot!